megnyitó alkalmával megjelent vendégeinket, Somogyi Béla alpolgármester urat, és Túri Gergely fotóriportert, aki a kiállításnak a rendezője is volt tegnap. Hölgyeim és uraim! Született 1839. augusztus 19-én, írják a különböző dokumentumok a fotózásról, mert hogy 1839. augusztus 19-én egy francia tudós, a Francia Tudományos és Képzőművészeti Akadémia egy rendezvényén mutatta be azt a fotózási eljárást, amely mindenféle vegyi technológiákat bemutatva, amelyet daguerrotípiaként ismert meg utána a világ. Hiszen ha valakit ma megkérdeznek, hogy mi a fotózásnak az előélete, akkor ez biztos, hogy sokaknak eszébe jut. Izgalmas tud lenni, hiszen ha szél van, szabad környezetben, ott is gondot jelentek. Ha mesél valaki, akkor vagy vele olvas, akkor azt tapasztalja, hogy ugyanaz történt akkor, mint ami ma történik egy felfedezéssel kapcsolatban. Rögtön különböző fotókiállítással helyt állunk. Itt éppen Túri Gergely arról beszélgettünk, hogy a 31. sajtófotó kiállításból most már Debrecen túl van a 10-en, tehát most már büszkén mondhatjuk, hogy ez Debrecen hagyományos rendezvényei közé tartozik is. 100 000 és millió fotó készül egy-egy ilyen pillanatról, mégis ezeken a fotó ma már nem áll meg ott abban a közegben, ahol ez született, nem egyik kézből a másikba kerül, hanem egy pillanat alatt például az interneten keresztül a világ bármely tájára elviszi azt az információt, amit szeretnénk eljutatni. Én azt kívánom mindenkinek, hogy találjon olyan élményeket ezen a kiállításon, amelyeket érdemes elvinnie magával, adja tovább ezt az információt másoknak is, ez mindig fontos, hogy is a sajtómunkatársaitól külön kérem, hogy vigyék hírét annak, hogy ez az érték itt van Debrecenben a Kölcsei Központban, július 14-ig látogatható. Köszönöm figyelmüket! Készültek-e 2012-ben zseniális képek? Szűkülnek a szerkesztőségek lehetőségei, a kiadók kevesebb pénzt tudnak fordítani fotóriporterekre, fotós munkákra, kevesebbet utazunk vidékre, külföldre, kevesebb a felszerelés, illetve a fotók után is kevesebbet kap a fotószakma. Januárban, amikor beérkeztek a képek, akkor hála Istennek ez a félelmem alaptalannak bizonyult.